Sziasztok! Amint hallhatjátok, megy a dízelfűtés, úgyhogy ennek a kattogása be fog hallatszani. A lényeg, hogy ismét egy vevoros hegesztőgép. Ez a legnagyobb tudású eddig, ami nálam volt tőlük. Ez már a negyedik, ami onnan jött, és mindegyik nagyon jó árérték arányú volt. És a leírás alapján ez is nagyon jó ebből a szempontból, ugyanis ez a gép amellett, hogy 250 amperes maximum hegesztőáramot tud, amellett 5 funkciós, ami azt jelenti, hogy a bevont elektróda, a porbeles húzal, az AVI, a MIG mag, tehát a védőgázas fogyóelektródás módszer mellett impulzus miget is tud. Gyakorlatilag én a neten keresgélve 145 000 alatt nem találtam olyan gépet, ami impulzus miget tudna, ez meg kevesebb, mint 100 000-be kerül, ezért mondom, hogy az adatai, a leírás alapján az árérték aránya ennek is nagyon-nagyon jó. Ebben a videóban megnézzük, hogy ténylegesen mit tud és milyen minőségű. Tartsatok velem! Itt az elején nézzük meg gyorsan, hogy mi van a csomagban. A gép mellé adnak egy 1 kilós porbeles húzalt vákuumos csomagolásban. A MIG mag munkakábel 3 méter hosszú, eurós csatlakozású és kifejezetten jó minőségű. A testkábel csak 1,5 méteres, a csipesze kellően erős. A géphez adnak egy 2 méteres gáztömlőt is, és van még egy 2 méteres bevont elektródás munkakábel is a csomagban, egyszerű bakelit elektródafogóval. Jár még hozzá néhány pót áramátadó és egy kis szerszám ezek cseréjéhez. És egy külön zacsiban még a gáztömlőhöz való szorító bilincseket és 3 különböző húzaltovábbító görgőt kapunk. Ez még drágább gépek esetében sem mindig alap, hogy mindenféle görgőt adnak. Itt igen. A V alakú vágattal ellátott való a tömör acélhúzalhoz, az U alakú az alumíniumhoz, a recés pedig a porbeles húzalhoz. Mindegyik görgő 2 különböző átmérőjű húzalhoz alkalmas, hiszen 2 vágatuk van. Thought I'd show you when I left you I could make it on my own. But I caught that gambling fever and then my good sense soon was gone. I've been sitting at this table. A gép kismérete ellenére 5 kilós húzaldobot is tud fogadni. Ez azért is előnyös, mert így ritkábban kell cserélni, és a nagyobb kiszerelésben olcsóbb is a húzal kilója. Mivel alapból egy recés görgő volt a gépben, ki kellett cserélni. A 2 méteres tömlő nem túl hosszú, de azért nálam elég volt a gép és a gázpalack közé a műhelyben. Gyors csatlakozó nincs, így egy-egy bilincsel kell biztosítani a gáztömörséget. Na de hogy mi ez? Nagyon nagy vonalakba gyorsan végigmegyünk rajta, és utána módszerenként külön-külön meg fogom mutatni, ki fogom próbálni, és fogok róla pár dolgot mondani. Ez egy maximum 250 amper hegesztőáramot tudó gép, ahhoz képest meglehetősen kicsi. Nézd meg, itt van mögötte ez a Weldinger MEV 202 szín plusz dig, ez 200 amper tud max és nagyobb méretű. Az igaz, hogy a 250 ampert azt csak a fogyóelektródás módszerekkel, tehát a MIG mag és a porbeles húzallal tudja, míg bevont elektródával és AVI-val pedig maximum 160 amperes áramerősséget tud. Igazság szerint az háztáji körülmények között mondjuk, mit tudom én, 15 mm-es anyagvastagságig bőven elég mindenre, annál vastagabb dolgokat meg otthon én nem tudom, hogy ki szokott hegeszteni. És mutatom, hát színes, kijelzős a kicsike. Ami igazából jó, mert szerintem sokkal jobban áttekinthető, meg sokkal jobban is néz ki egy ilyen, mint azok a régi fajta ilyen kis szegmenses
ledes kijelzők, meg sokkal több minden látszik is rajta. Hát azt itt egyből az elején el tudom mondani, hogy hallod is, hogy a bekapcsolástól kezdve azonnal beindul a hűtőventilátora. Ez ugyan jó, mert nem engedi soha túlmelegedni, más szempontból meg az, hogy folyamatosan megy, az nem olyan jó. Azért én jobban szeretem az olyan gépeket, ez a Weldinger is olyan, hogy csak akkor megy a hűtőventilátora, amikor érzékeli, hogy tényleg melegszik a belseje, és csak olyankor kapcsol be, amikor tényleg szükséges. Hát ezért minden funkciónál folyamatosan megy, és azért az így hosszú távon szerintem idegesítő, egy ilyen hőérzékelő kapcsoló igazából elférne benne, de nincs. Na, de egyébként teljesen jól látható, ez még kint napfényben is egy jól látható, könnyen leolvasható kijelző, és akkor így egyből meg tudom azt is mutatni nektek, hogy milyen funkciókkal bír. Ugye valójában mindennek külön gombja van, ellentétben ezzel a Weldinger géppel, amin összesen 2 darab nyomógomb van, meg a 2 tekerőgomb, meg egy kijelző, ez mindent onnan megold, ahhoz képest ezen mindennek külön gombja van, hát ez bizonyos szempontból jó, bizonyos szempontból nem olyan jó, ugye több mindenről kell tudnod, hogy mi micsoda, de valójában másrésztről meg nem kell a menüben keveregni, olyan nagyon sok minden egyébként nincs is, amit tudna. Ezzel a felső gombbal lehet váltani a manuális MIG között, manuális MIG-nek azt nevezzük, amikor az áramerősséget és a feszültséget külön át tudod szabályozni, az áramerősséghez hozzárendelve van mindig egy húzalsebesség, azt nem lehet külön állítani. Aztán van az impulzus MIG, ugye ennek a gépnek ez egy különlegessége, én 145 000 alatt nem találtam másik gépet, ami ezt tudná. Úgyhogy azért ez szerintem egy kiemelkedő tulajdonság a 100 000 forint alatti árkategóriában. Az impulzus MIG-nél szinergikus a vezérlés, ami azt jelenti, hogy csak az áramerősséget kell tekergetni, és ő hozzárendeli a megfelelő feszültséget és húzalsebességet is. Aztán van az MMA, ez ugye a bevont elektróda, itt csak áramerősséget lehet állítani, mint bármilyen másik gépen is. Az AVI, ahol szintén áramerősséget lehet állítani, ugye 160 amperig, ahogy mondtam, az már eléggé nagy anyagvastagságokhoz is elég. Ezzel a gombbal az anyag típusa választható ki, az FE ugye az a sima vas, az SS az a stainless steel, tehát rozsdamentes, a flux az a porbeles húzalt jelenti, az nem tudom miért itt van, és az AL pedig az alumíniumot jelenti. Ezzel a gombbal a 2 és a 4 ütem között lehet választani, ami azt jelenti a fogyóelektródánál, hogy ha a 2 ütemet választod, akkor amíg nyomva tartod a gombot, addig jön a húzal, és addig adja az áramot, és amikor elengeded, akkor mindez megszűnik. A 4 ütem pedig azt jelenti, hogy egyet kattintasz vele és elengeded, akkor elindul a húzal és elindul az áram, és amikor még egyet kattintasz és megint elengeded, akkor pedig megáll ez közben, ha a 4 ütem van kiválasztva, nem kell nyomva tartani közben a gombot. Ez a nagyon hosszú varratok készítésénél lehet előnyös, én szinte mindig a 2 ütemet használom. Itt egy külön gombbal lehet a húzal vastagságot kiválasztani, 0,8 mm, 1 mm és alumínium esetében 1,2 mm-es húzalvastagság is választható. És ezzel az alsó gombbal pedig a gáz típusa kiválasztható, itt választható vagy 100% széndioxid, vagy kevert gáz, tehát korgon, nálam itthon 80% argon, 20% széndioxid keverékgáz van. Hát ugye arra figyelni kell, hogy az alumínium hegesztésénél szerintem tiszta argont érdemes használni, meg természetesen az avinál is, de ott úgyis egy külön gázszelepes, külön gázcsatlakozójú pisztolyt lehet használni, ezt majd mutatom. Ott úgyis külön a palackra kell csatlakoztatni a pisztolyt. Itt a gép elején nagyon könnyen lehet változtatni a polaritást is, ugye ez a kábel, ez a rövid kábel, ami innen a gépből jön ki, ez határozza meg, hogy a munkakábel melyik póluson van, amelyikbe dugjuk, azon lesz. Ugye a tömörhúzalos fogyóelektródás hegesztésnél én a
fordított polaritást szoktam előnyben részesíteni, tehát a pozitívba megy a munkakábel, és ide a negatív, az alatta lévő negatívba pedig a földkábel. Aztán ez utána a különböző módszereknél különböző, mert például az avinál egyenes polaritást kell használni, a bevont elektródánál szintén általában a fordított polaritás előnyös. A lényeg az, hogy ezen a gépen, ezzel a kialakítással mindegyik módszerhez külön hozzá tudjuk választani a megfelelő polaritást, és ráadásul mindezt a gép elején, nem a belsejébe kell matatni, szerintem ez egy jó megoldás. Watching money flow like wine, sitting at this table, watching money flow like wine. A manuális MIG funkciót egy betonvas hajlító készülék elkészítése közben teszteltem, erről van külön videó, ha érdekel. Korgon védőgáz, 100 amper, 19 volt, és teljesen jó lett a végeredmény. Watch 'em count up all their winnings, ain't one penny of it mine. Hey, the dice are loaded, baby, and the table's crooked too. Egy gombnyomással lehet a manuális MIG és az impulzus MIG között váltani. Az impulzus hegesztésről van egy régebbi videóm, keres rá, ha részletesebben érdekel a téma. Itt csak annyit, hogy a használatával jó beolvadás, és így erős varrat érhető el a hagyományos MIG-hez képest kisebb hőbevétel mellett, ami csökkenti az átégésre való hajlamot és a szerkezetek hő miatti torzulását is, ráadásul alumínium hegesztéséhez is előnyös az impulzus mód használata. The dice are loaded, baby. The table's crooked too. Once I got down to my last dollar, then I had to call on you. A végeredményből látható, hogy a gép tudja, amit kell. Na és most, hogy kicseréljük benne a húzalt, meg tudom nektek mutatni a belsejét. Most belerakom ezt a 0,9-es porbeles húzalt. Olyan szempontból is jó ez a gép, hogy ahogy láthatod, teljesen fém a húzal továbbító mechanizmusa, ez nyilván tartós is lesz, sokkal tartósabb, mint az olcsóbb, vagy hát ilyen egyszerűbb gépeknek a műanyag mechanizmusa, és ráadásul ez olyan, hogy mindkét görgő, az alsó és a felső görgő is hajtott, ugyanis nem tudom mennyire látszik itt a felvételen, itt az alsó görgőn, ugye amit a motor hajt, azon a görgő mellett van egy ilyen fogaskerék is, és az bele kapcsolódik, hogyha le van csukva a nyomógörgő, akkor itt bele kapcsolódik az amelletti fogaskerékbe, és így valójában szinkronban nem csak az alsó görgő forog és az hajtja a húzalt, hanem mind a kettő görgő forog, így nagyobb biztonsággal tudja megcsúszás nélkül hajtani a húzalt előre, és hát ugye még mi kell nekünk ahhoz, hogy porbelessel tudjunk hegeszteni, hát le kell cserélni a húzal továbbító görgőt erről a sima V alakúról, ami ugye a sima tömör húzalhoz való, olyanra, aminek itt recés a belseje. Itt van, méghozzá abból azt kell betennünk, ami ugye az egyik az 1 mm-eshez, a másik 0,8-ashoz való, nekünk 0,9-es húzalunk van, ahhoz inkább 0,8-ast rakom be, és itt most láthatod is ezt a fogaskerekes hajtást. Befűzzük a húzalt, hát ez egy teli dob, úgyhogy itt nagyon kell figyelni, hogy ne kezdjen el letekeredni, jártam már úgy, benne is van egy korábbi valamelyik videóban, már nem emlékszem melyikbe, hogy így kicsúszott a kezemből, és így az egész, így, vagy hát nem az egész, de egy csomó letekeredett róla, az nagyon, nagyon kellemetlen dolog.
És amire még érdemes figyelni, ugye, hogy tömörhozalnál általában fordított polaritást használunk, a fogyóelektródás hegesztésnél, míg a porbeles húzalnál pedig egyenes polaritást kell alkalmazni, tehát a negatívba kell dugni a munkakábelt, és a pozitívba a földkábelt, mert különben nem fog jó eredményt adni. Na nézzük, egy ilyen 75 amper 16,6 voltot állítottam be alapból, hát meglátjuk. Hát figyelj, lehet vele porbeles húzallal is hegeszteni. Egy ilyen nagy tudású géppel miért is akarnál, de ha akarsz, akkor éppenséggel tud. Meglátod, hogy milyen füst lett, én ezért nem szeretem a porbeles húzalt, főleg nem itt bent a műhelyben. Azután nézzünk egy bevont elektródát, az ugye az MMA, ott csak az áramerősséget lehet állítani, és 2,5 mm-es ESAB Goldrox elektródát fogunk használni. Ez egy ilyen általános célra, ilyen általános anyagvastagságokhoz, mondjuk 2 mm fölötti, vagy 2 mm-es, vagy a fölötti zárt szelvényekhez, meg ilyesmikhez megfelelő, és ráadásul ez egy könnyen hegeszthető, jó ívgyújtású, jó beolvadású, nem fröcskölő elektróda, én szeretem használni. Szóval a lényeg, hogy mondjuk ez a 76 amper, ez így alapból nekünk szerintem megfelelő is lehet. Nézzük először ezt a 2 milli falvastagságú 40x40-es zárt szelvényt. Ja, és általában szerintem a bevont elektródánál a fordított polaritása jobb, tehát a munkakábel a pozitívban, és a testkábel pedig a negatívban. Ez jellemzően egy erősebb beolvadást eredményez. Abban az esetben lehet jó az egyenes polaritás a bevont elektródánál, hogyha különösen vékony anyagot hegesztünk, és el akarjuk kerülni az átlyukadást. Egyébként a fordított szerintem a jobb. Na nézzük. Az ilyen vékony anyagoknál érdemes szakaszosan haladni, hogyha ilyen vastagabb elektródát használsz, hogy nehogy átlyukadjon, de teljesen szépen hegeszt. Ez a gép is tudja a hot startot, ami segíti az ívgyújtást, tudja az arc force-t, ami az áramerősséget folyamatosan szabályozza valamilyen szinten, hogy az ív stabil legyen, úgyhogy, és ez látszik is, hogy jól dolgozik, ezek ugyan nem állíthatóak, ezek a funkciói, de látszik, hogy jól dolgozik, mert tényleg könnyű stabil ívet tartani, még így is, hogy először hegeztek ezzel a géppel. Na és végül az AVI, ehhez nem tartalmaz munkakábelt a készlet, ugye tartalmazza a fogyóelektródához és a bevont elektródához való munkakábelt, de AVI-hoz nem. Ahhoz külön be tudsz szerezni bármilyen márkából egy munkakábelt, olyan munkakábel kell
ehhez a géphez, aminek külön gázszelepe van magán a pisztolyon, és egy külön gáztömlővel csatlakozik az argonpalackra, és magának a munkakábelnek az elektromos csatlakozását pedig a gépnek a negatív pólusára kell csatlakoztatni, ugyanis avizni mindig egyenes polaritással kell, tehát a bevont elektródás munkakábelt leszedem, a földelést átdugom a pozitívba, és az AVI munkakábel pedig megy a negatívba, és akkor innentől kezdve az AVI ugyanúgy működik, mint a bevont elektróda, tehát hogyha itt átállítjuk a lift tigre, ugye, ami azt jelenti, hogy koppintós ívgyújtású, érintéses ívgyújtású avit tud csak, nagyfrekvenciás ívgyújtás nem, ez az egyszerűbb metódus, akkor innentől kezdve csak az áramerősséget tudjuk állítani. Most nézzünk egy ilyen 100 ampert mondjuk, és ide kikészítettem egy ilyen hágerendából egy ilyen kis szelvényt, ezen próbálok egy kis hegesztést csinálni, hát azért az avinál fontos, hogy talán ha valaminél, akkor az avinál igazán fontos, hogy tiszta, fémtiszta anyaggal dolgozzunk, hát ez nem egészen az, de ahhoz, hogy meg tudjam mutatni nektek, hogy ez a funkció is működik, ahhoz jó lesz, hát nézzük. Ugye az avihoz külön ilyen hozaganyag pálcát kell használni. Most abban nem megyek bele, erről is van külön videóm, hogy az avi hegesztés hogyan működik. Nézd meg ott, hogyha még nem tudod, hát ha meg tudod, akkor meg felesleges is lenne itt belemenni. Most csak azt akarom megmutatni, hogy ezt is tudja ez a gép. Na hát sose voltam az AVI mestere, mindig csak odáig jutottam el, hogy bemutattam néhány gépet, hogy tudja vagy nem, hát ez is tudja. Az AVI tipikusan egy olyan, bele is érintettem, tönkre is ment a hegye, az AVI tipikusan egy olyan módszer, amit nagyon sokat kell gyakorolni ahhoz, hogy valaki szépen tudjon vele dolgozni. Igazából most csak azt akartam megmutatni, hogy ez a gép is tudja ezt a módszert, hogyha veszel hozzá egy gázszereppel ellátott pisztolyt. Hát az alumínium hegesztést nem mutattam meg ebben a videóban, és azt is elmondom, hogy miért. Amikor ezt a Weldinger gépet üzembe állítottam, és teszteltem, akkor kipróbáltam, direkt beszereztem hozzá alumínium húzal, de egyszerűen folyamatosan összegyűrte, nem tudtam a pisztolyon keresztül normálisan adagoltatni a géppel, méghozzá azért, mert olyan munkakábel szükséges az alumínium húzalnak a hegesztéséhez vagy használatához, mivel az alumínium húzal nagyon puha, lágy anyagból van, aminek teflon cső van a munkakábel belsejében. Ez általában a jó minőségű munkakábeleknél, és ez is annak tűnik, cserélhető a belső csöve, tehát hogyha beszerzel, nekem sajnos nincs itthon, hogyha beszerzel egy ilyen teflon belső csövet, akkor lehet alumíniummal használni, mert ahhoz nem tapad hozzá belül az alumínium húzal, és ezért azt a lágy húzalt is végig tudja tolni a csőben a gép anélkül, hogy belül összegyűrődne. Én ezt most nem tudtam sajnos emiatt megmutatni nektek, de az biztos, hogy ugye az impulzus mód az amellett, hogy acél hegesztésénél is ugye egy stabilabb ívvel egy mélyebb beolvatást lehet elérni, azzal együtt, hogy közben kisebb hőbeviteltnek teszed ki az anyagot. Ezzel együtt az impulzus mód az még kifejezetten az alumínium
hegesztésénél tud előnyös lenni. Hogyha valaki ilyesmire keres gépet, akkor ez például előnyös lehet, és ahogy az elején is mondtam, ez nekem meglepő volt, amikor elolvastam a listát, hogy milyen tulajdonságokkal rendelkezik, hogy ez a gép kevesebb, mint 100 000 forintért megkapható. Az például igaz, hogy ez a Weldinger gép, ez például nagyon sokkal több paramétert enged állítani, az impulzus és dupla impulzus módban is nagyon sok különböző paraméter szerint lehet beállítani, hogy pontosan hogyan akarsz vele hegeszteni. Ehhez képest ez a gép, ez egyszerűen csak oda tudsz kapcsolni, és ott már mindent automatikusan beállít, és te magad semmiben nem tudsz belenyúlni. Tehát ilyen szempontból egy jóval alacsonyabb tudású gép, jóval kevesebb paramétert hagy neked manuálisan beállítani, de maga az, hogy ez a funkció benne van, ez is szerintem egy különlegesség ebben az árkategóriában. Mindenképp, hogyha egy olyan gépet keresel, ami ezt a funkciót is tudja, és egyébként nagyon könnyen használható, nagyon könnyen beállítható, nem lehet, de éppen ezért nem is kell nagyon sok mindent állítani rajta, de egyébként minden módszerrel teljesen jól működik, akkor szerintem ez egy jó választás lehet. Kicsi, könnyű, mégis 5 kilós dobot fogad, fém a húzal továbbító mechanizmusa, mindene jó minőségű, ezt a pisztolyt nem is mutattam közelről, de ez egy kifejezetten jó minőségű pisztoly, ahogy mondtam, ugye eurós csatlakozóval, tehát valójában ide bármilyen márkás, vagy bármilyen hosszú kábelű, bármilyen tulajdonságokkal rendelkező ilyen MIG-mag pisztolyt lehet csatlakoztatni, hogyha esetleg a jövőben fejlesztenéd, vagy ezt lecserélnéd. Szerintem jól is néz ki, jó minőségben van elkészítve, masszív. Az, hogy folyton megy a ventilátor, az sajnos nagyon sok gépnél általános, így az alacsonyabb árkategóriában. Ez is ilyen, jól működik, és ahhoz képest, hogy mit tud, az ára nagyon kedvező. Nekem tetszik, nem fogom megtartani, mert ez a Weldinger gép több mint 2-szer annyi pénzbe kerül ugyan, de valójában ez egy nagyobb tudású gép, én ezt tartom meg, ezt fogom a jövőben is használni. De hogyha keresel egy viszonylag nagy tudású gépet kedvező áron, akkor szerintem ez éppenséggel egy jó választás lehet. A linkje, mint mindig, a leírásban. Remélem, hogy hasznos volt ez a mai videó is a számotokra, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!